A Balaton déli partján, a Somogyi-dombság legszebb dűlőin teremnek azok a fürtök, melyekből a bújdosó pincészet borai születnek. Céljuk, hogy a gyümölcsös zamatokat minél jobban megőrizzék, és palackba zárják a balatoni nyár színeit, illatait. Feri, amikor elindultunk ide ki a szőlődbe, akkor azt mondtad, hogy asszusodik a szőlőd, és hát tényleg, ahogy itt kijöttünk, megláttam, és tényleg asszusodik, hogy itt a Balaton mellett is van asszu. Azt gondolom, kell hozzá egy jó fajta, ami azért hajlamos rá, ugye a sárga muskotály az egy ilyen fajta, ugye azt tudjuk hegyaljáról is, hogy nem véletlenül az egyik fő fajtája. A másik, hogy ez a dűlő is egy olyan dűlő, ahol talán párásabbak a reggelek hosszabban párásabbak, mint mondjuk egy más fekvésben, és így nagyon szépen. Természetesen kell még hozzá az is, hogy egy olyan fitotechnikával, egy olyan kézi munkával alakítsuk ki a lombozatot, hogy az ne egy zöld rothadásba vigye el azt az érzékeny fajtát, hanem érett állapotba kezdjen el töppedni. Itt vizet veszt már csak, ami azt jelenti, hogy még koncentráltabb, még zamatosabb lesz majd a végtermék. Mi lesz a végtermék majd? A végtermék egy kései születelésű sárga muskotály, amit mi Tramontana névre kereszteltünk. Azt talán tudod, hogy a szőlő mellett, a bor mellett a másik szenvedélyünk itt a Balatonparton a vitorlázás. A borainkat klasszikus, gyönyörű balatoni vitorláshajókról nevezzük el a zászlós borokat, a prémium borokat. A borvidékre jellemző a fajtagazdagság, és ez igaz a bújdosó pincészet kínálatára is. Van egy merlónk, ami nagyon jól érzi magát itt a borvidéken, a Kokoshegyről, egy hordó és dűlőválogatás. Van egy Cabernet Franc, ami azért sokkal érzékenyebb itt a borvidéken, tehát nem tudunk minden évben, amikor a merlóból összejön a csúcsminőség, nem mindig jön össze a francból érdekes módon, ugye ezt most már az elmúlt 10 év tapasztalata mondja, és fehérborból pedig az olasz Riesling lesz majd az zászlósbor. Hát ott az ültetvény még annyira fiatal, hogy egyelőre csak egy könnyű gyümölcsös bort készítünk belőle, ami viszont nagyon jól illeszkedik ugye a balatoni kör törekvéseibe, hogy a Balaton partján a 100% olasz Rieslingből egy könnyű gyümölcsös, mindenhol elérhető bort termeljünk. Egyelőre az olasz Riesling még ebbe a cipőbe jár. A borászatban már 3 generáció dolgozik együtt. Édesapjuk szőlő iránti szenvedélyét ugyanis nem csak Ferenc és testvére, hanem már az ő gyermekeik is megörökölték és bekapcsolódtak a munkába. Folyamatosan tele vannak tervekkel, és hamarosan el is kezdik a legújabb beruházást. Az elmúlt 30 év arról szólt, hogy a termelési alapok legyenek stabilak, biztosak. Azt gondolom, hogy ezzel a 90 hektár szőlővel, a feldolgozó kapacitással, a borérleléssel, palackozóval elkészültünk. Még egy pár apró masina kell, amire már kaptam engedélyt, de az, hogy ezt méltó helyen bemutassuk itt a borászat közvetlen közelében, ehhez szükségünk van egy olyan kóstolóteremre, borbemutatóra, amit az ember a nagyvilágba járva számos helyen látott, tapasztalt, és ezt kiegészítjük azért még, hogy a technológiát is azért folytassuk egy pezsgőerjesztő térrel és egy hordós élelőtérrel. Tehát ez a következő, egy pár éves projekt. A bújdosó család az önerő mellett pályázati forrást és hitelt vesz igénybe a beruházás megvalósításához. Hollósi Dávid, a Takarékbank agrárüzletágának ügyvezető igazgatója elmondta, kiemelt figyelmet fordítanak a borászatokra. Dávid, a rendszerváltozás után a családi borászatok Magyarországon nagyon szépen megerősödtek és nagyon szépen kialakultak. Hogyha banki szemmel értékeljük ezeket a vállalkozásokat, akkor hogyan tudjuk ezt megtenni? Amit elmondhatunk, hogy a magyar borágazat a teljes mezőgazdasági kibocsátásból 2%-ot képvisel. Tehát arányaiban nem egy nagy ágazatról beszélünk, de egy annál fontosabb ágazatról. Valahol a csúcsán van a magyar élelmiszer és évezeti cikk termelésnek az ágazat. Ugye egy olyan különleges és jó adottságokkal rendelkező ország vagyunk, hogy rendkívül jó borokat tudunk előállítani. És a rendszerváltozás után, ahogy te is mondtad, lehetett látni, hogy a családi gazdaságok talpra álltak, megerősödtek. És ugye arról beszélünk, hogy majdnem egy fél emberöltő munkával most már egy olyan generáció és egy olyan kör alakult ki, aki ezt tartósan és stabilan tudja csinálni, így a banki oldalról is egy preferált ügyfélkörnek számít. Hogy értékeled ezt az elképzelést, amit itt Bújdosó Feri fölvázolt nekünk? Hát én azt gondolom, hogy ez egy organikus lépés, tehát egy fejlődési fázisnak a következő lépése. Itt vagyunk Balaton déli partján, ami önmagában egy nagyon szép környezet,
erre ráilleszteni egy kóstolóteret, ráilleszteni egy bemutatóteret, termékszortimentet bővíteni, és egyébként bemutatni egy gyönyörű kilátást mindenképpen egy fejlesztésre javasolt beruházásnak tűnik nekem elsőre. Megmondom neked őszintén, hogy én még nem láttam Asszut Tokaj-hegy alján kívül. De mit szólsz ehhez, hogy itt Balaton lellén ilyet is látunk? Hallottam egy történetet, hogy a filoxéra vész előtt, hogy az 1800-as évek vége felett történt Magyarországon, amikor gyakorlatilag kipusztult a teljes szőlőültetvény Magyarországon, akkor szigeti néven a furmint a Balaton egyik legfontosabb fajtája volt. És eljutott rögtön eszembe, hogy nagyon adottságai vannak. Ugye több termelőt láttunk már, akik furmintot telepintett a Balaton déli partján. Meglepő dolog, de a klíma végül is adott rá, és látjuk a szőlőfürtökön, hogy milyen gyönyörűen asszosodnak a szemek, és nagyon finom, ezt el kell mondjam.